Sziasztok! Itt vagyunk a Váci Dunakanyar Színházban, ahol is a harmadik bemutató készül. Václav Havel egyfelvonásosok, sörgyári nappalok és lakásavató. Beletekintünk a próbába, beszélgetünk színészekkel és a rendezővel. Tartsatok vele! Szervusz Mihály, szeretettel üdvözlök itt a Váci Dunakanyar Színházban. Ugye nem újdonság neked most itt, mert egy próba folyamat kellős közepén vagyunk. Igen, pont a közepén, mert most telt el 2 hét az olvasópróbától, és majd még 2 hét múlva lesz az előadás, a premier. Beszéljünk egy kicsit a darabról. Ez Václav Havel, 2 darab egyfelvonásosa lesz itt február 28-án, és a Lakásavatóban. A Lakásavatóban. Mit játszol? Én vagyok Michál, van egy házaspár és van egy vendég. A vendég a gyerekkori barátja a Michálnak, aki a házaspárnak az egyik része, akit én alakítok, vagy fogok, vagy remélhetőleg, hogy működtetem. És ők rendeznek egy ilyen kisebb fajta lakásavatót, és ide várja a gyerekkori barátját, aki megérkezik, aki egy teljesen más eszmeiséget képvisel, és ez a 2 eszmeiség összeütközik szépen ebben a darabban, és ebben a konfliktusból meglátjuk, hogy ki jön ki, így vagy úgy. Rólad mit lehet tudni, mint színészről? Rólam azt lehet tudni, hogy hát igazából lehetne olyanokat mondani, hogy én nagyon régóta vagyok a pályán, és az utóbbi időben, most ilyenkor mit jelent, hogy az ember így megvakarja itt a fületövét, most Gondolkodik. De ezzel a kézzel, jó. Hogy egy idő után elment a kedvem a színjátszástól, nem is a színjátszástól valójában, hanem a színháztól, és aztán most ebben az utóbbi 1 évadban, vagy ebben az évadban megint így visszajöttem. Mi hozott vissza? Dolgozni. Hát talán annyi, hogy amikor az ember gondolkodik, hogy mit is kezdjen magával, akkor ugye a legtermészetes dologhoz folyamodik az, hogy van egy szakmája, ami mondjuk ez a színészet, és a színészet ez tulajdonképpen semmi más nem kell, mint hogy az ember behozza a szervezetét a színpadra. Nem kell hozzá mondjuk fűrész, nem kell semmi más, nem kellenek kamerák, hogy ezt az ember ki tudjon teljesülni, hanem csak saját maga. Tehát olyan sok befektetés nem igényel, és nyilvánvaló, hogy... Hát a lelkét kell beletenni, hát elég nem kevés befektetés. Igen. Tehát, hogy ez hozott vissza, hogy mégiscsak valamit kell, hogy kezdjek ezzel a szakmával, nekem magamnak. Mi lenne az egy gondolat, amivel becsábítanád a nézőt erre a darabra? Az egy gondolat az hogy muszáj ezt a konfliktus helyzetet megtekinteni, mert nagyon nagy évű konfliktusról van szó, igaz, nagyon rövid kis egyfelvonásosban földolgozva. Ha a nézőket érdekli, akkor jöjjenek el február 28-án 19 órára a Váci Dunakanyar Színházba, Kaszás Mihály várni fogja őket.